Biblia gyermekeknek bemutatja A lány, aki kétszer élt. Írta Edward Hughes, kiadta Biblia for Children 2012. Jairus zsidó volt, a zsinagógának a feje, aki imádta Istent, és Isten igéjét tanította másoknak. Egyik nap rettenetes baj érte. Szeretett leánykája, aki még csak 12 éves volt, súlyosan megbetegedett. Úgy tűnt, hogy senki sem tehet érte semmit. Szörnyű betegségben szenvedett. Jairus tudta, hogy hamarosan meg kell halnia. Egyetlen egy személy segíthetett Jairus kislányán. Elment Jézusért, hogy magával vigye az otthonába. Valószínűleg tudta, hogy a barátai a zsinagógában nem értenek egyet Jézussal. De mit számít az? Fontos, hogy segítségen kapjon, mielőtt a kislánya meghalna. Jairus a hívei körében talált rá Jézusra. Ők a lábánál térdeltek, a kislányom a végét járja, siránkozott az ember. Gyere, tedd a kezeidet a fejére, hogy megmentsd, hogy éljen. Jézus Jairussal ment, de a tömeg miatt nem tudtak gyorsan haladni. Egy asszony már 12 éve beteg volt. Minden orvost felkeresett, minden pénzét elköltötte, de az állapota csak nem javult. Ó, mennyire szerette volna látni Jézust! Mit tehetett ez az asszony? Ha csak a ruháját megérinthetném, meggyógyulnék, mondogatta. A tömegben hátulról közelítette meg Jézust, és megérintette Jézus öltözékét. Csoda, csoda! Az asszony meggyógyult. Tüstént, teljesen. Ő érezte, hogy jól van, de ekkor egy hangot hallott. Ki érintett meg? Kérdezte Jézus. Sokan hozzáértek, de az asszony tudta, hogy a kérdés neki szól. Ekkor félénken elmesélte Jézusnak a történetét. A szolgák ebben a pillanatban értek oda Jairus házából. Arcukról le lehetett olvasni a szomorú hírt, amelyet hoztak. A kislányod meghalt, mondták Jairusnak. Halott, elkéstek. Talán ha az asszony nem hátráltotta volna őket. Talán ha Jairus drága gyermeke elment. Amikor Jézus meghallotta ezeket a szavakat, így szólt Jairushoz. Ne félj, csak higgy, és meggyógyul. Milyen nehezére esett valóban hinni Jézusnak. A kislánya halott volt. Otthon mindenki a kislányt siratta. A gyermek nem halt meg, hanem alszik, jelentette ki Jézus. Kinevették, hisz tudták, hogy a kislány halott. Jézus mindenkit kiküldött a szobából, megfogta a kislány kezét, és azt mondta neki. Leányka, kelj fel! Jairus ott volt a feleségével együtt. Jézus 3 tanítványa volt még jelen. Mindjárt hallották Jézus szavait. Vajon a halott kislány is fogja hallani? Kislány meghallotta Jézus parancsát. Visszatért belé a lélek, és tüstént fel is kelt. Jézus feltámasztotta a halálból. A gyermek szülei nagyon elámultak. Jézus azt mondta nekik, hogy adjanak a gyermeknek enni. Milyen boldogok lehettek, és milyen hálásak. Az ő csodálatos szeretete és hatalma hozták vissza a kislányukat a halálból. Ez volt a lány, aki kétszer élt. Isten igéjéből, a Bibliából vett történet. Istennek legyen hála. Ámen.